Szia! Szeretettel köszöntelek a csatornában, örülök, hogy ismét itt vagy, nagy örömömre szolgál, hogy megnézed a videót. Hát nem vicc, a vöröshagyma héja az nagyon értékes torokgyulladás esetén, különböző vírusos megbetegedések esetén, száraz köhögés esetén, tisztítja az egész szervezetet, és hát igazából az immunrendszer erősítésében nagy segítségünkre van, gyulladásokat szüntet, az nagyon jó a szemre, a hagymatea, hagymahétea, torokgyulladásra. 15 percig kell beleteszem ide, és 15 percig kell majd áztatni a forró vízbe, vagy 20 percig. Fokingyulladásnál is nagyon hasznos. Tehát meg is lehet inni. Kinek mi a problémája, kinek mi a panasza. Forrásszuk le. Hagyjuk állni 15-20 percig. Nos, akkor letelt a 20 perc, és akkor a tea gyönyörűen. Látod, milyen szép sárga lett? Így különböző célokra, amiket már elmondtam, de majd az infoboxba beírom, hogy mikre jó, és akkor mézzel fogom kicsit megízesíteni, mert hát nem egy nagyon kellemes ital, de ami egészséges, az általában nem finom. Úgyhogy szeretettel ajánlom ezt a teát neked ebben a köhögéses mindenféle időszakban. Úgyhogy az immunrendszerünk erősítése most a legfontosabb. Úgyhogy jó egészséget kívánok neked, vigyázz magadra, köszönöm, hogy megnézed a videót. Szervusz!